hangos se kegyben. Győzni fogok a hangoddal, s neveddel. Ennyit meg haza. Nyugalom. Klopicki tábornok beszél. Nagyon szomcsön! Közétek okozott egy megzavart. Élelmet akar kelteni. Az urakat letartóztatom. A rangidős parancsol! Mi ez itt? Ezek az urak itt mind oldalma élvezik. Az úr távozik innét! Őrség! Kifelé! Az úr nem tudja, tanulni, kint már túl a felkedés? Tanuld meg! Parancs után nincs feleselés! Téd a feleség! Csönd! A parancs kiadva! Távolnok! Rá mindenki hallgat itt már! Én mi is tanúsítjuk! Lépés! Indulj! A mafra! Elindulj! Eme percben, amikor a négy csatába indul diadaltanak, mint a színházban is őszörül. Hol van Klopicki? Ember! Ez itt volt? Hol van az? Nem füllentek szavamra, megszökött tőle! Ott gyilkolnak! Ott? Hol? Csak nem a Belvederben. Távozzatok! Ürítessék ki a terem, és állítassék helyre azonnal a régi rendszer. Figyeld! Nem menjünk! Na ki jön ott a klapa? Előtte térdelek, vezér. Kezet a szövetségre. Ma mind téged keresnek, homlokod mégis oly borús. A tűzzel játszik a gyermek. A homlokod olyan borús, holott rád vár a nép. Nyugodt vagy. Sima. Szép. Gőg arcod ékessége. A tömeg hasztalan kiált, nem vágysz népszerűségre. Nagyságban minden gesztusodban. Lelkem tudója te. Húgom. Veled megyek, hol ágyú szól. Tűzég. Füsterjeng és száll a por. A dicsőségért. Hely dicsőség. Élő dicsőséged vagyok. Veled leszek én mindenütt. Mind? Hová? Oda. Ott mi van? Ott az ügy. Nem. Az csak az utca hangja. Bár zaját kedvelem a távolból, így téged átkarolva hallgatni lehúnyt szemmel. Tudván, hogy kitör a föld alatti vulkán, és lángja az égre csak. Ügyé csak akkor válik, ha te állasz az érre. Tőled függ a kifejlet. Benned a legbátrabb. Te viszed végbe a tettet. A nép vezérének tekints, mint egyetlen fiát, szerelme téged élet. Ha meginog a nép, általam erős lesz megint. Győzelmet segítem a diadal szírtjének. Már látom, mind győzöl vezér. A döntés az enyém. A diadémot neked adom. Ha akarom, az aranydiadém, adod vagy sem, enyém lesz. Méltó vagy hozzám, büszke társam. Mi volt ez? Szárnyak suhanásban. Nővéreim húznak a levegőben. Az ablakokon játszik a szél. Zörgeti bőszen. Nővéreidet nem is követed? Nőstény sasok. Te velem, én velem. Hát megfutottak? Szárnyuk elsuhant hirtelen. Csak te maradsz velem. Te vagy az egyetlen vezér. Én egy vagyok a győzelemmel. Ez így gyümölcsét lábat hoz teszem. Ez éjvárosát átadom. Kell? Nem kell. Emléket akarsz a magadról? Egy órán belül a tiéd. Hogyan? Játszunk. A tét? A tetteid. Megnevezem, megmutatom a diadal szírtes útjait. Tettet a tett után. Elő a kártyát. Hisz kártya mindig van benne. Gyerünk! Ha vérpiros kárút vagy kört húzol elő, biztos lehetsz a siker felől. A fekete lapok pedig vesztett csatáid jelölik. Akarod? Akarod? Játsz! Kezd! Thank you.
Nyertél. Nézd, három lap piros, így három a te lapod. Tovább. Ismét vörös lángol, pirkad a tűzvész Varsó fölött. Kezedbe kerül az ügy. Megúttál. Megmenekül a herceg. Ismét visszatérsz. Most pedig figyelem. A Varsó alatti csata győzelem, nincs messzi ez a perce, vesd a kártyát! Vesztettél. Győzelmet a herceg táborában, s a herceg hatalomfosztása. Belebuktál. Atyát nyíltál. Addio, amore. Ez olyan kié volt egykor. Az írás szinte olvashatatlan. Ré-tó... Boleszláv? De melyik? Nézzük csak. Hasonlítsuk össze. Itt vagy, barátom! Csendesebben. Gyorsan szaladtam, de előtt tudtam lépni. Előtte tértelek vezér. Tudod, mi történt? Kezdve szület. Csendesebben. Ott. Ott az én idősanyám haldokni. Ilyen kezdett még sose volt. A mincséget keresnek, a homlokon mégis haldok. A haladatlanság miénk lesz. A hadaplódókkal fel is kertek, a herceg rab. Talán halott. A homlokod olyan borús volt rád várani. Kormányt kell alakítanod. Mit mondasz? Rugott vagy, sima szép, bőrarcadékesség. Készülhetem régen, de ma... A percet megszámlával... Tömeghasztalan kiállt, nem vetsz népszerűségre. Én mindig az ügy érdekében. Adság van minden gesztusodban. De mikor minden perc utolsó perce lehet? A kimerültség, az álmatlan éjek, tegnap, folyton. Egy hete már bezárva élek, senkit se láttam. Reggel megvolt az esküdétel a templomban, Nabi el a kelet. A lelkem tudója, te húgom, veled megyek, hol ágyúszol tűzék, füstejek szállakon. Nabi el a kál az élen. Az egész város formozott. A dicsőségért. Holnap pedig új nap jön el! Ideig tettem, amit tenni kell, de ma... Egy dicsőség. Mit mondasz, nem is hallom, mert ott... Élő dicsőséged vagyok, veled lesz. Csak arra hallgatódzom, mert bármely percben! Húgom, ott van, őrzi! De halkan kell beszélnem, csak hosszú nyadt el. Menjünk. Hová? Oda. Amit mondasz, annak a súlyát nagyon is érzem. Ott az ügy. Akire szükség van, te vagy ma. Össze kell szedni minden embert. Az csak az utca. Éved a lépás, te ebben szólok közül ülni. Ez a legkedvelem a távolban, itt téged átkarolva. Csak nem. Lesz más akkor válik, ha te állasz az érre. Te fölesküdtél ránk, barátom. Hívd össze őket, írd a népsort. Hagyd el személyes bajaid, most ügyünknek hatalmas a súlya, valóra válik. Nem kétséges, az ember tervez ezt azt. Tőled függ a kifejlet. Az Isten pedig a maga módján végez. Benned a legbátrabb a hit! Ehhez nincs jogod. Fáj szíven. Ma ez az úrnak rendelése. Úgy rendelte, hogy ma egy percben atyám mellől nem mozdulok. A nép vezérjétek így, mint egyetlen fiát, szerelme téged illet! Nem megyek. Ha meginom, a nép általam erős lesz meg. Az eszed. Nem mocskolom be a lelkemet. Atyámnak tartozom vele, fiának mellette a helye. Győzelmet segítem a diadal szirtjeim, már látom, mint győzöl vezér. Itt át semmi. Semmi. A diadémot neked adom. Semmi. Akarom az aranydiadémot. Hát szörnyű, az a beszélni.
hozzád véges szakadva. Azt hittem helyén az eszed, hogy Pallas, Ulysses istennője nálad időzik égiszében. De látom, Pallas, hogy mit figyelsz. Lomba vagy. Zsába. Hiszen te félsz. Nem vagy a tettek embere. Miért tudom? Alatt a Pallas megtalálod és nem talált semmire mit. Mi volt ez? A kairónai jár suhant anyamba és elvette elmémtől a fény. Hát ezért féles vagyok sápat. Szárnyak suhanásban. Nincs nálam Pallas, sem remény. Vérei húznak a levegőben. Inkább úgy látom, Hermész álltott ki gyorsan mezítlenül. És apám lelkét elviszi még Matán, mihelyt apámnak halott este fia kezébe dől. Kezembe! Az játszik a szél, zörgeti bőszer. Még ez az Isten őrzi az ajtót, más Isten ide nem jöhet. Nővéreidet nem is követed? Ítél, de szerint bűnömet. Ma nem emlékszem semmire. Te velem, én veled? Belőlem kipusztult ma minden, és könnyek folytogatnak. A szárnyuk elsuhant hirtelen. Csak te maradsz velem. Én veled! Te vagy az egyetlen vezér. Boleszlán? De melyik? Én egy vagyok a győzelemben. Írás és vitéz a lovon, karddal és pajzzal, oldal csillag egy ásatásból. Ez egy gyümölcsök lábat összeszem, ez évárosát átadom. Elrajzolom a rajzból, könnyedben ítélek. Kell! Fáj a fejem! Nem kell. Rosszul látok, minden homályos! De ki? Csártoricki? Én! Kapadsz-e magadról? Milyen Csevics? Talán Lubecki? Egy órán belül a tiéd. Most válik valóra. Játszunk. Szemet kell összehívni. A déta tetteid megnevezem, megmutatom a diadal szírtes útjait, tetted a tett után. Isten újra. Klopicki. Elő a kártyát, hisz kártya mindig van veled. Most válik kalóra. Játsz. Kezd. Késő. Már 9 óra van. Ne várj, nem kell megonni senki. A harmadik napon vezér vagy, nézd, 3 nap piros, így 3 nap napod. Élj. Neked az életet munka jelenti. Ne várj. Én üres ág vagyok, s kihúnyak, amit jövő a hajnal. Ismét vörös lángol, birkad a tűzvész marsó föl, a kezembe kerül az ügy. Te gyorsan szállj a gondolattal. Megbuktál. Tiéd a te. Megmenekül a herc. A közös az áldott, a kunyhók sanyarból megvéget. Gyors rögtű pille gondolat ragad magával minden népet. Ó, siess te rögtön gondolat! Moraljó szélvész hajtson tűzzel. Győzelmed a herceg táborában se herceg hatalomhoz. Holnap a szörnyű veszteséget láttam, megérted igazán. Belevettel. A jövő bűne. És a múltét írat hagyják nyílni. Mint ógörög mítosz. Olyan az élet, mely halálba vágtat. Nem tudni, mikor szakad vége, hisz Klótót épi el a szállat. Vesztettél, sárgatsz. Ma súlyos harcot vív a apám, s a tömeget hajtja az éhe. És minden osztály összefogva száguld előre, csörtet előre. Megbuktál. A tüzet én óvjam talán, miközben béna a kezemmel jel apám hantjára földet hordok. S a torna végül rüljek! Én veled kínödő gyermekem. Én veled nagy útra megyek. Elíziumi halberek vár engem. Rosszul látlak, a szemem már alig ismer fel, könnyezem. Légy igaz. Ne tapadjon vérkezethez. Miért bénák a kezeim? A tett ott kint, a vég közel, ott vér van. Atyám végzi ott, s te fia, te csak könnyezel. Well, elvégre. Szabadíts meg bénit a terhe könnyeinek! Nem kell a könyv! Vért! Vért kívánok, atyám! Ne tapadjon. Vért! Mi az? Kisú, melyen? Az ablakon zőreg a szél. Az utcán viharzó orkán. Tömeg csörtet, csak ennyien várnak. Fáradt vagyok, álmod, álmod, csupán egyetlen éjszakára. Sőt, felébrednek nem sokára, kélnek, rohannak, eszméket szülnek, tüzelve álomot építenek. Miért nem lehetek köztetek? Elmegyek én már, elmegyek. Nem óvhatom meg szíved. A mű nagy része még ma meg lesz. Fiam, ne tapadjon vérkezethez. Szabadság, tettek ünnepe van ma. Száll, száll a pille gondolat! Lengyelország feltámadott! Hagyjatok könnyek, gász és bánat, pille könnyű nagy ügybe kezdett a gondolat! Elhát veletek könnyek! Az öröklétnek nekivágok. Erőt! Hatalmat kérek én, hogy félszed gondot, fáradalmat legyűrve, hol csatatul, oda rohanjak, az ákat állam álmodni meg! Nyugszom, öröklét mezein, ég velem! Ég velem! Ég velem! Mi az? Valaki érkezett megint és hív? De hol találom? Apám! Apámnak árnya látom! Alszik.
Már örök álom. Féltem megérinteni homlokát. Halkabban. Hangod nem jut át. Lelkem messze jár szegénynek. Nézd, húny szeméből folynak a könnyek. Hallottad utolsó mondatát? Valaki jött. Be nem jöhettem, de kinyitottam kicsit az ajtót. Az egész addig tartottam, még el tudtam értem. Protérkezésre vártam éppen ebben az ágynemű cseréje. Egyedül nem volt már erő. Aggódni akkor most már nincsen. Lelkét befogadta Isten. Örömhírt hozok nektek. A holtak rúzsát szednek. Haldokik már az ellen, s őrzői szentségeteknek harcolnak. Becsülettel. Letörve a bilincs. Halálkaszály. E házba is betért. Ébredj hát népvezér. A halál a földre sújtott, hogy ne bánkodj semmiért. Vértezzen föl a lelki kín. Vérhull. Vihardulod a kín. A szeretetnek nincs helye, ha gátol. Szabadok vagytok mától! Rontás a tört ránk a dúló viharnak, ordas hadáradat a kelt ellenünk. Vesztünkre estük meg áldász hatalma, s tudtuk egy életre át elküzdenünk. Álltunk a vízben, álltunk merészen, lelkünkre vészpirosan készített a cél. Utálom! Hová leszek? Az arzenálba! Minden század téged követi, démon tüzében visznek csatárok. Repüljetek! Utána megyünk, isteni szűz! Ó, Pallas! Hallhatatlan tűz, csak kis is a kastélyomat! Gyere ide honnatok! Hatalom, milyen neved? Csehovszki! Neved, ma dicsövédes! Ez a Xenopol, a te ilyed! Hazádnak fia, ma születtél meg! Indulj! Előre! A hadért! A cáruladó négyetért! Az arzenálhoz! Járjatok meg! Kik vagytok? Ki űz? Oh!
igaz, hogy barát! Indulj! Hová? Az Arkanához! Nem nézd! Jelszó! Állj! Ki az oda? Ki? Barát! Puskával tisztelek! Fegyvert fog! Vigyázz! Jobbra van! Mi az Arkanál felé megyünk? Lépés! Indulj! Hová? Hallgass! A belvedek van arra! Elárult minket! Bocsánat, a kardom segített! Puszkák! Zsandár őrjed ott! Igazodj! Fegyedd le! Fegyedd észre! Állj! Irány! Cél! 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 Hurrá! Cél! Hurrá! Bűz! Hasonlóan! Fel! Tudulj fel! Lépés nyitulj! Letörve. Béna. Bezúzta büszke keblüket kezed. Rátart nyakukra hágott a lépted. Díjad. Lovagi Préda. Őség olvasztja fegyveremet. Arcomról izzadság csorog. Ide a kelyhet. Sok népet legyőzve általad. A vérfürdő nem öncél. Újjá szület meg.
Életre kell. Vessétek le a véres páncélt. Sisakot tegyétek félre. A házba tüzet gyújtsatok. Állánk a tömjén füst vigye Zeusnak. Válasszunk kegyére. A kehelyből én nem iszom, még atyámnak nem áldozom. Ez üres kastély vagy ki? Az utolsó lengyel király hajléka. Hellén műremek. Hellén? Az unoka nem is remeg itt lakni? Konganak a szobák. Tárjátok ki kapuját. Ki az az ifjú ott? Orcáján pír ragyog. Aranyért tart kezében. Aranyból van a nyíl is. Csak áll. Magában őriz egy elhagyatott házat. Ki vagy szép ifjú, mond? Anyádtán Afrodité, hogy formás arcodon így bálja lékesítem? Hozzuk még egy szeretődet, szerelmi adódat. Nézd a buja Afrodité lázálmából felocsúlott. Hol sápad, hol meg lángol? Erosz, te hozzád láncol. Erosz üz engem, Erosz. Afrodité adott nekem. Pírba ő varázsolta orcát. Pírba borít a szerelem. De orvosságot nem hoz. A mindenható Afrodité méltó késületet kerített és kijelölte szeretet. Én híven szolgáltam is őt. Erosz hatalmát ismerem. Háborúba csábított engem, hogy szabják játszottak velem. És most itt vagyok kísérletemben. Jel, ha nékem rendelt az ég. Hozzád győzött a szerelem. A győzedelmes Afrodité. Megaláztattam, ám te cserébe megbosszulod a szégyenem. Ja, eléd a diadal szekérbe a holt vitézeket fogom. S a retteg őket ostorozom. Nézd. Koszorú. A nagy nap éjjel megjutalmazta érdemem. Aranya koszorú szegélye. Nem hazámból való kelevele. Erővel jutottak nekem. Csak a hősök nyerhetnek ilyen. Hős vagyok. Téged kívántalak, csak téged szeretlek. Megjött a generális. Rémületnek és nyomornak állandóan én zokogtam egyet. Négy lovas. De már vidám vagyok. Derüljön homlokod. Itt állok büszkén. Megérintettem térdedet, hadd tisztelek, mint férjemet. Mit parancsol a herceg? Mögöttem ott a temető. Mögöttem rettegés, halál. Kérem cári fenséget, adjon parancsot kérem. Menjek szülj lármarival. Szerelmedre méltó vagyok. Szerelmi hírre vágyom. Csak azt tudnám, mi végre. Legyőztem én az ellenséget. Lelküket kioldoztam a görcsből. Cári fenséget. Halálkéjében részesültek. Hallod? A testkéjét neked adom. A lomb zörög. Kéjed révén megmenekülnek a kintós fájdalomtól. Ott beszéznek a halál. A lángod mindenen át. Voltam idéc. Élvezz hát. Na, szabára menni kell. Legyőzünk minden gátat. Övé a hadi siker. Bár sosem lenne nappal. A mezőn győzelmem tombol. Véres diadalt arattam. Hírt meg. Népeket ébresztettem én. Vedd hát titkos szerelmemet. Krasinski generális. Komor voltam már és beteg, de szívem kivetted rejtekéből. Mi értelme a halogatási? Parancsolj te. De most miféle gond nyomaszt? Mi nyugtalanít és riaszt te? Szép hölgy. Nem így. Hiszen tudhatod, megmondtam. Hályos öregem. Vagy csatában győztem. Károm. Izgalomtól lesz jön a szíten. Legyőzted a hősöket. Nem érted? De én aggódom és szenvedek, mert bátyám ellen harcolt a férjem. Nem tudom, hogy dölt el a harc, kifagyott vérbe a küzdőtéren. Sírassam-e férjemet, s bátyám épségének örüljön? Vagy bátyám gyilkosát a férjemet átkozzam el? A nagy herceg? Feleddel! Feleddel leány! De mégis felséged adhat csak utászni. Város nem észti a lány! Hogy képesek is azt mondják, hogy... Üvölt és rival! Harci zaj! De aranyjá lesz minden baj, a nagy herceg, és majd még azt is gyümölcsöt el! Győztesen légszegi szövegáltam. Hol a retet kikezdte a hogy nem félek én sem. S hosszú évek óta méltó ember be nem jutott. Enyém az erő. A győzelem. Mindegy csatába üztem. Ezek a fák. A büszkéket betörtem. Tavasszal majd kirügyezik. Csak egy ilyet töltesz vele. Ez egy jelen enyém. November van tehát. Mit művelek? Veszélyes hónap, nem de? De. Letéve a szállat. Tegnap kezdődött. Már nem harcolnak? Igen, tegnap este. De harcok mit a ilyen sákat? Hogy is bajban. Kezdődött? Mit csinálnak? És azután mi lesz? Koszorukra hagyják a fényeket. Elborítják a lehullott. Harcokon mi ez a rémület? Már nem minden csatába. Már ez! Ez baj. Ki az? Ki ott jöv fényesen, mint úrnő lép a szalomba? A hercegnő felébe. Mindenki más az alatt valója.
furcsákat mormol. Micsoda csendő, hogy belép be. Mit mondott? Csak a fákzörögnek a kedve ereszkedege. Úrnőtök lettem. Gyógyítsa meg a doktor. Szint vagy, úrnő. Ezt mondhatnám. Felej, ki vagy? Titkos királynője hát az ügynek. Bár úgy nézünk, ha látnak. A szerelem okozatán, hogy elsötétül az úcs, kiújnak előtt. Mintha bár állában járni a lába. Eházban bolyongok szerelmesen. Ki vagy? Itt én rendelkezem. Felségesünk?